Nekünk meg egy olyan érdekes témánk lesz ma. Igazából az is benne lehet, aki nem is tudja, hogy benne van. Arra is igaz lehet, aki nem is tudja, hogy igaz rá. Ránk biztos. de egy társadalmi, hát mondhatni tulajdonképpen népbetegségről is lehet szó akár, aminek sem a tüneteit, sem a lefolyását még nem ismerjük annyira, de hát a beszélgetés után egy kicsit mindenki önvizsgálat tartva rájön, hogy vannak bizonyos élethelyzetek, amin változtatni kell. Mert hogy a kiégésről fogunk egy kicsit beszélni, a kiégés szindrómáról magáról, és ez arról, hogy nem érdekel. Ez mindenkit érdekel. Igen. Hogy mit tudsz csinálni, milyen tünetei vannak, egyáltalán hogy veszed észre, és hogy mi ez a folyamat, ami szépen lassan, hát igazából megmérgezi a lelket, és megeszi a lelket. Maga a kiégés. Veres Csaba pszichológus a velünk. Hello Csaba, jó reggel, ciao, örülünk, hogy itt vagy. Hello. Sziasztok. Te egy kifejezetten kiégésre specializálódtál. Én határozottan az elmúlt 12 éven ebben lubickolom, ebben fürdöm, ezzel kelek, ezzel fekszek. A szó nagyon sok értelmében sajnos. Mint pszichológus? Mint pszichológus, igen. Aha, tehát te terápiát is tartasz, vezetsz tréningeket. Igen, a szakmában terápiát, én nem mondok terápiát, tehát én tanácsadást végzek a kifejezetten magánpraxisban, illetve nagyvállalatoknak tartok kiégés tréninget, megelőzés, kezelés a tréningeket. 1-től 5-ig, ha valakire már ránézel, látod, hogy 1-től 5-ig milyen skálán van? Tehát most ide bejöttél, adták 2 számot a fejünk fölé? Semmiképpen, tehát hogy ránézésre nem mondunk ilyet. Egy ilyen ura kisugázás, hogy Feri 2-es perce bendül, úgyhogy most már pár perc után az embernek azért vannak prekoncepciói. Fú, figyelj, nagyon meg vagy. Az lesz a záró mondata. Szerintem hagyjátok ti is abban. De hogy ezen a folyamaton te is végigmentél, nem? Végigmentem, igen, sikerült nekem is. Fogalmazunk, finoman széthajtanom magam annak rendje és módja szerint. Tehát kiégtél és elkezdtél a kiégéssel foglalkozni, vagy elkezdtél a kiégéssel foglalkozni, kiégtél és még jobban belevetetted magad a kiégésbe. Pontosan. Tényleg? Igen, abszolút, nagyon jól látod, telibe pontosan. Milyen tünetei voltak, vagy mit vettél észre? Nekem igazából én külső visszajelzéseket kaptam. Én azt szoktam mondani, hogy a legmesszebbről, legbüdösebb szaga a kiégésnek az a cinizmus. Amikor az ember elkezd cinikusan beszélni, csúnyán egymásra néztek a srácok, közben a hallgatók. Félrenyeltem a teát, konkrétan majdnem kiköptem. Ez a legmesszebbről, legtisztábban észrevehető jele az a cinizmus, és amikor egymás után 3 számomra nagyon fontos embertől kaptam viszont nagyon rövid időn belül ezt a mondatot, hogy Csaba, ma csak cinikus vagy, akkor tükörbe kellett néznem, és elgondolkodni rajta. De várjál, mert mi 15 éve vagyunk cinikusak egy kicsit. De azt szerintem az más, ez inkább így a magánéletben, és az a kollégákkal, és az odaszólók, és a bántó vagyok, és az állandóan cinikus vagyok, inkább az, hogy mi most itt csipkelődünk, azt szerintem azért az nem ugyanaz. Nem ugyanaz a kategória. A csipkelődés, poénkodás más. A cinizmus az úgy szoktam megfogalmazni, mint a klasszikus visszabeszél, mint nagymama a tévének. Tehát amikor igazából nem nem feltétlenül egy beszélgetésben vagy, de úgy érzed, hogy oda kell kommentálnod valamit, egy tévének, egy rádiónak, egy beszélgetésnek, és valamilyen nagyon savanyú dolog jön ki belőled. Erre gondolok, mint cinizmus ilyenkor. Nem a barátok közti, haverok közti vérszívás, az egy másik, az egy külön műfaj. Honnan tudom, hogy ez nem depresszió, honnan tudom, hogy kiégés, honnan tudom, hogy ez nem munkaundor, és utálok bemenni. Tehát mik azok a kézzelfogható tényleg olyan tünetek, amiből tudom, hogy egy lelki folyamatban vagyok benne, ami a kiégés felé vezet. A Bibi itt kezdődik, hogy a munkaundor és a kiégés az nem választható szét, mert lehet, hogy a kiégés okozza a munkaundort. Tehát hogy lehet, hogy önmagában a munkaundor az maga a kiégés. A legfontosabb kérdés viszont feltetted a depresszió és a kiégés közötti különbség. Nagyon nehéz szétválasztani. 10 tünetből 8 passzol. Az a 2 pedig ilyen nagyon könnyen elmismásolható tünet. Hogy lehet legkönnyebben szétválasztani? Volt-e égés? Van egy szakkönyv, ami úgy kezdődik, hogy égés nélkül nincs kiégés. Tehát az az ember, aki kiégett, annak valahol tűz kellett legyen az életében. Ha nem volt tűz, akkor kezdjük el keresni a kiégést. Csillag, apró betű, kivéve a szélsőséges segítő szakmák, ápolók, orvosok, nővérek, olyan emberek, akik 0-24-ben gyakorlatilag embereket kezelnek, őnek még csak égni se kell egy jó kiégéshez. Oké, tehát ha valamit én gőzzel félendületet csináltam, nem igazán tudok kiégni. De ha 15 éven monotonon csinálok valamit, abban ugyanúgy el tudok fáradni. Nem? A monotónia az megint egy másik, az inkább egy kifáradás, az egy unalom, a kiégéshez kell a tűz, a kiégéshez kell az, hogy te belevesd, a kiégéshez kell az, hogy remegjen a gyomrod, ott legyenek azok a pillangók, amikor elkezded csinálni. A lámpaláznak a pozitív részét, hogyha ismeritek ezt, amikor van a lámpaláznak a pozitív, ami felpörget, és ti már valószínűleg nem ismeritek a lámpaláznak a negatív debilizáló része, na az nem az. Tehát kell, hogy hegy legyen, ahhoz hogy aztán a völgyet. A depresszióban nincs meg ez a fajta nagy számú rezgés, magas rezgés. Előtte hiányzik a tűz. Előtte hiányzik a tűz. Mik a konkrét tünetek?
Tehát mondjuk, hogy szorongok, hogy stresszes vagyok, hogy rosszul alszom, tehát mi olyan tünet van, amikor én abba az irányba mehetek, hogy lehet, hogy nekem most van egy szorongás nem feltétlenül jelenik meg, már nem kizárható, tehát nem elválasztó tünet. A leginkább a kétoldali munkaundor. A régen imádtam bemenni, most már reggel felfordul a gyomrom, akár szó szerint, akár képletesen értjük. Nagyon sokszor testi tüneteket adunk már a súlyos kiégésre. Tehát szélsőséges testi tüneteket hányingertől elkezdve. De a legtisztább, én 3 kérdéssel szoktam menni, amikor praxisomban diagnosztizálunk valakit. Az első kérdés, milyen az alvásod? Az alvászavar önmagában nem a kiégés tünet, viszont stressz tünet, mert hogy van álalvás és átalvás zavara. Az elalvászavar, amikor pörgő aggyal, üveges tekintettel nézel ki a plafont, az átalvás pedig, amikor felébredsz. Ez még nem a önmagában kiégés tünet, de előre. De szerintem a felnőtt lakosság 80%-a alvászavarban szenved. Vagy fel kell éjjel 2-3 körül, mert magas a kortizol, vagy nem tud elaludni, vagy lecsukja a szemét és elindul az agya és kattog és éjfélig fönn van. Ezek stressz tünetek, tehát ezek még nem kiégés tünetek. Ez klasszik stressz tünet, de felnőttként az elájulok és alszom 8 órát, azért az nagyon ritka, nem? Vagy fölkelek, vagy zaklatottan alszom. Mondjuk 6-7 órát, de nem ébredsz, pihentem. Vagy nagyon rosszul ébredsz, igen. A felébredés az egy másik. A második kérdésem, hány szabadnapot hagytál benne az elmúlt évben? Miért? Mert azok az emberek, akik magas tűzzel égnek, azok szeretik csinálni a dolgokat, és nagyon hatékonyan dolgoznak. A kiégésnek az egyik faktora a teljesítmény csökkenése. Amikor elkezd csökkenni a teljesítményed, akkor normális, egészséges ember mit csinál? Elmegy szabadságra. Okay. A kiégett ember mit csinál? Még jobban bűntudata van azért, mert csökken a hatékonysága, ezért nem engedi meg magának se a szabadságot, se a pihenést, feltolja még jobban az energia szintjét, értsd, már saját magát égeti, tehát hogy már nem a külső energiát, a szabadságot és egyébnek az energiáját égeti, hanem írd és mond saját magából ég. És elkezd egy lefele menő spirálba átváltani, nem veszik ki a szabadságokat, hétvégén dolgozik, hajnali 1-kor még dolgozik, mert máskülönben nem tudja elérni a régi hatékonyságnak a töredékét sem. És ez egy gyönyörű lefele menő spirál. Ez egy paradox dolog, tehát igen. Hogy akkor én ki vagyok égve, de nem veszek ki annyi szabadnapot. Pontosan. Aha, tehát te azt mondod, hogy hány szabadnapot marad bent, az egy konkrét jel. Igen. De érdekes. Igen. Egyre nehezebb ezzel operálni, mert egyre jobban tisztulnak le ugye a nagyvállalati törvények és szabályozások, egyre nehezebb. De ilyenkor csillag apró betű megint csak, oké, hány olyan szabadnapot vettél ki, amikor valójában otthon dolgoztál? Aha, itt azért 20-28 napok simán visszamenőleg 2-3 évre szoktak lenni. Tehát fura módon ki van égve, de nem tölt, nem nyaral, pontosan, nem pihen. Pontosan. Tehát, hogy egyre nagyobb ókuskerékben van. Ha tekintenénk a kiégésre, én azt mondom, hogy ez egyik legfejlettebb vírus lenne. Mert minden, a kiégés bejut az agyba, a vezérlőközpontba, és minden, amit őt veszélyezteti, azt így fogja, és így biztosítékonként így klik, lekapcsolgatja. Nagyon kemény, ezért... Várj, ezt értelmezzük. Tehát, hogy van maga, nagyon jó. Tehát a kiégés bejutott, elkezdek kiégni, az mondjuk egy élő organizmus a testbe, és minden olyat kívülről lekapcsol, ami őt felszámolhatja, felismerheti, leleplezheti, meggyógyíthatja. Pontosan. Ezért elkezdi ezeket a külső veszélyforrásokat lekapcsolni, pontosan, hogy a kiégés minél tovább életbe tudjon benned maradni? Igen. Wow! Igen, egyszerűen annyira kontraproduktívvá válik az ember, hogy kívülről nézed, hogy tudod magad ennyire tönkretenni. Nem érti a környezetet, hogy ma mindenki üvölt, hogy pihenj. Nem, még van egy kis dolgom, és még ráhúzok 6 óra munkát aznap. Miközben már belül már kész vagy. Miközben te már belül a beledet húzod. Azt a mindenségit neki. Tehát ez a túltolom, megcsinálom, meg kell csinálnom. Mondtál itt egy nagyon érdekeset a szünetben, hogy például elmegyek Szabira, és ott betegszem le. Ez szerintem a magyar lakosság megint 80%-áig az, hogy senki nem ért, hogy miért a nyaralás alatt influenzás. Ez kevésbé kiégés, sokkal inkább stressztünet. Ez egy klasszikus stressztünet. Nem engeded meg magadnak munka közben, hogy beteg legyél. Hát ez szerintem mindannyiunkkal előfordul. Az első napon belázasodsz a nyaralásra. Vártad a nyaralás. Nem az első napon, nem mindig, attól függ, milyen hosszú a szabadság. Aha. Hétvégén általában, hogyha a hétvégére ütemezed, akkor péntek délután lebetegszel, hétfő reggel csillivilli influenzából kigyógyulva ott állsz. Tehát tök egészséges vagy. Szabadság alatt ezt a 80-as években, ha jól emlékszem, írták le a Wall Streetnek a menedzsereinél, ezért néha menedzserbetegségnek, gyakran szabadságbetegségnek hívják, de még egyszer mondom, ez inkább stressz, mint kiégéshez tartozik. Ugye a stressznek a kulcsa az emberi szervezet túlélésének a garantálása. Most nem megyek bele ennek a szervi okaiba, de ha a másik oldalról lelki okokból feltolja gyakorlatilag az immunrendszered, és ahogy Feri megfogalmaztad az előbb, tol, nem hagyja, hogy te veszélybe kerülj, és ami stresszben vagy, addig az immunrendszered 150-200%-on megy. Abban a pillanatban, hogy te elkezdhetsz pihenni, abban a pillanatban az immunrendszer azt mondja, oké, akkor 150-200%-ot most visszapótoljuk, és lemegyünk a normál immunrendszer hatása alá, és itt jön a betegség.
És ennek szélsőséges esetei vannak. A könnyebbek, azok a felső légúti, enyhe 38 fokos láz, ami pont annyira elég, hogy bedugjon az ágyikóba és pihentessen. A durvábbak innentől skálázzuk fölfele, mert jönnek a durvábbak, a különböző a testi tünetek egészen a szívinfarktusig, és ez teljesen tipizálható, pénteken letetted a lantot, kedd délután, szerda napközben fog beütni. Tulajdonképpen akkor ezért van az, hogy a Szabi mennyire betegednek. Milyen érdekes, igen, nem? Zseniális a szervezet, tehát zseniálisan működik, akkor itt valószínűleg az a baj, hogy mi toljuk túl. Ugye azt a részt, ami után jön a bünti, idézőjelesen mondom, hogy büntibe tesz a szervezet. Tehát nem figyelünk magunkra, a munkahelyünk után hazavisszük a melónkat, még ott pörgünk rajta, tolunk rajta, és amikor lehetne pihenni, akkor szépen így visszakopok, hogy itt vagyok. Tekints úgy erre, mint egy bankra. Hitelt veszel fel, igen. És utána a bank visszakéri. Tehát a banknak kell a tőke, kell a hitel, banknak minden kell, és ez amikor az immunrendszerrel kifizetteti betegséggel gyakorlatilag a te pihenésed. Tehát és a betegsége beletol alvásba. És azt meg tudod különböztetni, hogy ez workaholikus, tehát munkamániás vagy kiéget? Mert ugye a munkamániának is azért ez a tünete, hogy nem tudok lazítani, hogy állandóan kattogok, hogy folyamatosan dolgozom. A munkamánia az a kiégésnek az előszobája. Tehát a workaholic az oda vezet, hogy te kiéget leszel. Mert ugye ott is az a tünet, hogy állandóan akarok lenni, folyamatosan mikromenedzselek, mindent én akarok intézni. Ez maga az égés. Ez maga az égés. Ez az égés. Ez az égéshez vezető folyamat. Ez maga az égés. Ez már maga az égéshez. Tehát a munkamánia az égés, ez a tűz, és ez vezet oda, hogy egyszer csak megérkeztél oda, hogy ki vagy égve. Előfordul az is, hogy nem munkaokból égsz ki, tehát párkapcsolatban ki lehet égni? 2010-es évek elején kezdték el kutatni a párkapcsolati kiégésnek a fogalmát, 13-14-15-re letisztult és kutatásokkal alátámasztva, hogy ez létezik. Ugyanaz a lefolyása nagyjából, csak nem a munkahelyet, párkapcsolatot mondunk. Itt igaz a párkeresésre, ez igaz a gyereknevelésre. Ugye, ha nagyon nagyot ugrottunk előre, visszaugranék az elejére, mert az érthetővé teszi a mostani mondatunkat. Ugye a kiégés az a maga egy energiavesztett állapot, elvesztettem a tüzet. 74-ben Herbert Freudenberger és kutatócsapata, amerikai pszichológus és kutatócsapata írták le a kiégést. Kapaszkodjatok, 74-ben csak segítő szakmákra tudták leírni. És akkor innen mentő, tűzoltó, orvos, front office, call center, tehát mindenki, aki embereknek segít. Itt vagyunk 2024, igen, 24-ben itt vagyunk, és ma már arról beszélünk, hogy informatikusok, mérnökök, stb. Olyan szakmák, amik 74-ben védettek voltak a kiégéstől. Miért? Mert itt a digitalizáció, mert mit csinált régen egy tervezőmérnök? A nagy plotter papírra, ceruzával rajzolt, tervezett, számolt, távol az emberektől, elbújva egy sarokirodába lehetőleg. Ma már mit csinál egy mérnök? Számítógép, hazaviszi, otthon is elérhető. Az még kevésbé, de otthon mit csinál? Ugyanúgy betolják meetingbe. Mi a meeting? Segítő szakma, meg ki kell találnod, hogy a másik mit akar. És innentől arról beszélünk, hogy a populáció jelentős hányada, értsd, aki nem termel, tehát nem terméket állít elő fizikai munkával, az úgy nagyjából veszélyeztetett. Pedig én azt gondoltam erről, hogy a kiégésben, ha mondjuk én egy gépsoron dolgozom a csavargyárban, 15 éve ugyanazt a 8-as vagy hanyas menetet esztergálom, akkor hamarabb kiégek, mint egy szellemi melóban, ami mérnök például. Logikailag igazad van, a gyakorlatban azért nincs igazad, mert a termelés közben te előállítasz valamit, van látszatja a munkádnak. Aha. Le lehet mérni a nap végén, a képletesen vagy fizikailag rá tudod tenni a terméket a mérlegre. Azok, akik irodában dolgoznak, és ma már számítógépen terveznek, azok már a nagy plotter papírt se tudják a nap végén rátenni a mérlegre, hogy azt mondják, hogy 360 g papírt állítottam elő rajzolva. Igen. Tehát, hogy ti és én hazamegyünk, és tegyétek fel az aznapi munkátokat a mérlegre. Nem tudod. Igazából nem tudod megmérni. Fiatalkorban is jelentkezhet, vagy ehhez 10-20 évnek kell eltelnie, vagy ez nem időfüggvénye, tehát ez nem egy hosszú út, aminek a végén ez megjelenik. Lehet fiatalkori kiégés? Nagyon fiatalkori is lehet. 2010-es évek elején középiskola a másodikban már mértek súlyos kiégést. Nem már, hogy egy két várja, de ez nem, de ő miben a tanulásban? Túl van hajtva, olyan gimiben jár, versenyistálóban van, és mire oda kerül, hogy menne egyetemre, full kiég, mert a 12 évét versenyistálóban tanulta. Pontosan. Aha. Pontosan. Én ugye felnőttekkel dolgozok csak és kizárólag, ennek számos oka van. Nekem a legfiatalabb kliensem 21 éves egyetemista volt. Ő a tanulásban valószínűleg. Ő a tanulásban egy elég komoly, komplex útja volt. Igen, ő neki például ott kellett hagyni az egyetemet, azt a szakot, amit ő magának választott általános iskolában már.
Oké, jelez a testem, rosszul alszom, megvannak a tünetek, stresszelek, felkelek, fáj a hátam. A harmadik, bocsánat, igen? A harmadik, mert kettőt elmondtuk, ugye az alvás és a szabadság, a harmadik a kulcsa az egésznek. Na. Milyen a közérzeted vasárnap? Délután, hogy örülök-e, hogy megyek bedolgozni, vagy nem. Én ilyenkor, hogyha előadás van, én ilyenkor szépen csendben maradok, és megvárom, még így foltokban a hallgatóság ki kuncogja magát. Oké, várjál, tehát, hogy milyen a közérzeted vasárnap? Aha, ebben az a gáz, hogy aki kuncog, az érti a kérdést. 3 típusú ember értheti a kérdést. Az egyik, jó, de szép, aki benne van nyakig a kiégésben, a másik, aki benne volt nyakig a kiégésben, a harmadik, akinek egy közvetlen hozzátartozója a szerette van benne nyakig a kiégésben. Tegyünk oda még egy 3 felediket, aki hallgatta egy előadásomat. Mert hogy mi történik vasárnap tipikusan délben, tök jól eltaláltad, Feri, 12-2 közt én úgy hívom, hogy felfordul az ember gyomra, keresztbe áll az ember gyomra. Ez lehet egy rossz szájíz, ez lehet egy kétoldali munkaundor érzés, de mindenképpen valami testi-lelki tünet és egy nagyon tiszta változás az előtte-utána állapot így csettintésre. Felfordul az ember gyomra a munkától. Nagyon komoly. De hogy mert eszedbe jut a hétfő? Vagy igen. De vasárnap délig még el vagy, érted? Tehát a vasárnap déli ebéd, vagy a Forma 1-2-kor az a határvonal, ami becsilingel, hogy holnap meló. És ott jön egy tudat alatt elkezdesz készülni a következő munkanapodra. Tudat alatt elkezd felkészülni a következő nap pörgésére, mit kell csinálni. Ez nem feltétlenül jön fel a tudatba, tehát nem feltétlenül tudod megmondani. Te csak azt érzed, hogy nem vagyok jól. Ismerek embert, aki becserélte ezt hétfő reggel, még ugye egy generáció vagyunk, az asztaligépnek az alaplapi pittyenését ismerjük, most a laptoposok ezt nem ismerik, becserélte hétfő reggel alaplapi pittyenésre. És ott rögtön bejött. Ismerek olyan embert, aki ezt átcserélte szombat délre, péntek délután 4-kor lerakja a munkát, szombat délig van jól. Onnantól végig szörnyű közérzettel, és amit valaha hallottam legsúlyosabb történet, az egy 6-8 hónapon keresztül a reggel céges autó, pitty-putty kinyitja, popóka hozzáér a textilhez, és abban a pillanatban rókakomon kiugrik. Már hány? Aha. Ennél tisztább üzenetet, hogy hányok a munkámtól? De ez már azért szélsőség. Abszolút szerintem az illatosító lehet a baj. Igen, az ülésfűtés túl erős. A testünk nagyon tisztán jelez. A testünk ezt hívják pszichoszomatikának. Amikor a tested a lelki folyamatokra reagál. Oké, gyerekek, hát itt engedjük el a kezeteket, gyakoroljatok némi önkritikát, nézzetek magatokba hallottak alapján, jó? Aztán ha van kérdés, küldjetek nekünk, még van egy csomó, úgyhogy mindjárt folytatjuk. És én érdekes csak azért tudtam ezt, mert van egy ismerősöm, aki ki van égve. Egy már elment. Egyik már elment, a másik még tartja magát. Igen, jövünk mindjárt. Jó, van kérdés, közben küldjetek nyugodtan, itt vagyunk, mindjárt folytatjuk a beszélgetést. 8:30 pontosan. 3:09 lesz pontosan, 6 perc van, jó reggelt, időjárásunk, Ferenc. Jó. Köszönjük szépen. Déli. Az időjárás jelentést a Szatmári épületgépészeti és fürdőszoba áruházak támogatta. Szatmári, fűtésben is szakértő. Gyerekek, eddig OCP, most Szatmári, minden van. Itt az új év tele vagyunk. Igen, Veres Csaba pszichológus a vendégünk, továbbra is a kiégésről beszélgetünk, kifejezetten ugye kiégésre specializálódott magánszemélyeknek, illetve vállalatoknak tartott tréningeket. És hát valami érdekes dolgokat mondasz, ugye itt a tünet együttest már átvettük, hogy az alvás például ugye a kiégés, vagy a megváltozott alvás, én elmondtam, hogy hánykor fekszem, hánykor kelek, hát nagy a baj, ugye a túlzott munkavállalás, amivel egyébként a kiégés. Hajszolom, ez van. Ugye erről beszélgetünk, próbáltuk összefoglalni, hogy mik a leggyakoribb tünetek. Nagyon sok kérdés jön. Gyorsan 1-2-t, aztán még folytatjuk. Rákkal nem válaszolhat a szervezet a kiégésre, ugyanezen az alapon, hogy egyszerűen túlhajtod maga, és nem hagyod időt a lélegzetvételre? Abszolút, a pszichoszomatikának az alapszabályai szerint a rákos megbetegedéseknek a 80% a pszichés eredetű. Tehát ide tartozik a kiégés is, mint akár egy forrás. A kollégák 80%-a írt Teamsen, hogy hallgassátok a Balázsikat, mert rólunk beszélnek. egy másik SMS. Vállalkozó vagyok, állandóan fájdalmam van, a jobb oldalt, november végén elmentünk pihenni egy hosszabb hétvégére, az út elején elmúlt a fájdalom, amikor eltelt a hétvégén, indultunk hazafelé, megint visszajött a válfájdalom. Szerintem beszédes. Akkor ez most kiégés, Bálint? Ezzel alapján nem lehet diagnosztizálni kiégés, de önmagában beszédes, hiszen Bálint nagyon szépen megfejtetted az útvonalat, hogy volt, nem volt, újra lett. Tehát valami történt útközben. Ugyanaz, mint a vasárnap délután. Gyakorlatilag igen, de ennyi alapján nem lehet azt mondani, hogy igen, nem. 3 gyerekes anyuka vagyok, 5 éve itthon vagyok a gyerekkel, konkrétan már semminek nem tudok örülni, csak csinálok mindent, mint egy gép, nulla érzéssel. Tegnap óta járok kineziológushoz, ő nyitotta fel a szemem, hogy mi is ez a kiégés.
klasszik, igen, és nem? innen kezdtünk el beszélgetni, hogy a segítő szakmák közé, ezt nem volt már időnk kifejteni, a segítő szakmák közé a család üzemeltetése top beletartozik. Egy anyuka, aki 3 gyereket üzemeltet, a férjet, a családot, a számlákat, egyebeket, abszolút és szélsőségesen veszélyeztetett, hiszen az egyik legextrémebb segítő szakma az anyaság. Igen, de ez milyen érdekes egyébként, és mennyire égető, igen. És hosszú távú, ugye? Mert amíg a gyerek nem repül 18 es koráig, addig... És nehezen mondasz fel. Igen. Családi kiégés, hogy lehet meggyógyulni, vagy legalább ráterelni magunkat erre az útra? Újratervezés. Abból kell kiindulnunk, hogy a kiégés az egy tünet, a tünet pedig beszédes abból a szempontból, hogy mit szúrtunk el. Tehát valamit el kell szúrnunk ahhoz, hogy a kiégés megjelenjen. Túl sokat tettünk bele, túl keveset vettünk ki belőle. Egyensúlyvesztett állapot, ez a kiégés. Tehát és innentől fog azért mondom el általánosságban így, mert mindegy, hogy párkapcsolatról, családról, munkáról, hobbiról beszélünk, sportról beszélünk. Ha túl sokat teszek bele, túl keveset veszek ki belőle, egyensúlyvesztés lesz. Tehát nem töltődök benne. Oké, de mit csináljak? Tehát csak tolom, akkor benne vagyok a mókuskerék. El kell engedni dolgokat. Vagy meg kell tanulni például élvezni a gyümölcsét a dolognak? Azért, tehát amennyire konkrétumokban beszéltünk eddig, innentől annyira nehéz, mert 1001 fajta kiégés a útvonal lehet. Az érzés mindenkinek közös, de az, hogy jutottam el oda, az más. Ezért tudom általánosságban azt mondani, hogy túl sokat tettél bele, túl keveset vettél ki. Túl sokat sportoltál, és nem élted meg azt, hogy megkaptad az első, második, harmadik helyet. Túl sokat jártál be dolgozni, de valójában a pénzt, amit kerestél vele, azt nem töltődésre, hobbira, szórakozásra, családra költötted, hanem egyszerűen félretetted, és rohantál vissza újra dolgozni. Tehát itt ezt jelenti az egyensúlyvesztett állapot, hogy az eredményét annak, amiért dolgoztál, elfelejtetted élvezni. Nem vetted ki magadnak kellő mennyiségben. Van remény, a gyurma látszik. A gyurma az látszik. Valószínűleg a kiégés elől menekülök ide, hogy legalább most valami látszik. Igen, mert eddig tök érdekes, hogy például hobbikkal kapcsolatosan te így elengedő voltál. Megtanulok zongorázni, csillagász leszek, akár, és ebben most megvagy, haver, jó úton vagy. Igen, de hogy persze, de hogy ezek inkább ilyen műsorban vállalt dolgok voltak. De én például a hobbira meg az önidőre nagyon adok. Én ebben nagyon önző vagyok. Muszáj. De ez kimondottan önző vagyok. De az egy tüneti kezelés, vagy akár egy megoldás az lehet? Egy megelőzés és kezelés. Tehát ha hobbiról beszélünk, a hobbi és a sport az ott van a topban. Tehát, hogy ez a kettő, a hobbi és a sport az én idő, nevezzük akkor általánosságban, aha, ez szükséges. Akkor visszakanyarodnék, amikor a kiégés bejut a vezérlőközpontba, a testünkbe, az agyunkba, és lekapcsol mindent. Ez mindenre igaz. Csillag apróbetű, imádom a csillag apróbetűket, pláne a bankoknak dolgozok. A sport. A sportnál 80%-ban lekapcsolja, 20%-ban pedig extrémizálja. Tehát ugye lekapcsolása valaki nem hallott, hogy védi magát a kiégés belül, pontosan, ezért lemorzsolja a barátokat, a szeretett fel a dolgaidat, igen, hogy egyre jobban ő életben tudjon benned maradni. Igen. De a sportot nem üti ki. A sportot 80%-os eséllyel kiüti, 20%-os eséllyel pedig extrémizálja. Tehát az az ember, aki stresszkezelésben, kiégés megelőzésben heti 3-szor 5-10 kilométert jó érzéssel, szívesen futott, és utána megvolt a élmény, endorfin termelés, és a teste díjazta a mozgást, az 80%-os eséllyel, hogy beüt a kiégés, ezt el fogja veszíteni, 20%-os esélye pedig napi 10, 20, 30, 40, 50 kilométert fog futni, hétvégén, szombat, vasárnap pedig 2 versenyre el fog menni. És 0% élvezet lesz benne, csak a bűntudat, ha 10 kilométert 1 másodperccel lassabban futottam le, mint tegnap, akkor vagyok. Oké, de akkor mi a kiút? Vagy ez egy hosszú kiút. Meló önismereti munka, oké. Munkahelyváltás talán egy rövid időre, de mi a valódi kiút? Tehát terápia, vagy pihenés? Mert ugye itt azt mondják, hogy jó, elmegyek 2 hét Szabira, kipihenem magam. De a komoly kiégésről beszélünk, az már valójában semmit nem ér. Szabadság már bőven kevés. Az már kevés, nem? Az már semmi. Semmi. Nem tudsz, te szabadságot nem tudod megengedni magadnak a pihenést. Ezért nem mentél szabadságra éveken keresztül, mert nem érdemelted meg saját magad szerint. Akkor ez a kiégés azért ez egy erős önszabotálás is ugyanakkor. Ugye? Az. Tehát elindul egy önszabotáló hitrendszer, hogy nem érdemlem meg, nem kapom meg, nem lesz jó, még többet, még máshogy. Tehát, az egyik, és jó is, hogy ezt behoztad, mert az egyik legnagyobb tévhit a kiégéssel kapcsolatban, hogy a gyenge emberek égnek ki. A gyenge emberek nem égnek ki. Tehát egy kliensen fogalmazta ezt meg nagyon tisztán, a kiégés nem a gyengék sportja. Tehát ahhoz, hogy te kiégj, ahhoz égned kellett. Ezt mondtuk, igen. Ez és gyenge innen, meg... A gyenge most ne úgy értsd, hogy gyenge, hanem aki nem tesz bele extrém energiákat, így értendő a gyenge, tehát nem tolja túl. Innentől fogva az újratervezés, az, hogy tudom normalizálni a munkaidőmet, a munkaenergiámat, hogy ne én akarjam megváltani az egész vállalatot. Tehát igen, szerződtem egy 8 órás munkanapra, egy 40 órás munkahétre, akkor miért 90 órát dolgozok?
Mert hogy biztos, hogy nem a túlóradíjért, vagy a nem tudom miért, hanem a belső önmagam elismerésért. Keressem meg azokat a pontokat, ahol el tudom fogadni én, hogy sikeres vagyok 8 órában. A maradék a 20 mennyi? 16, igen. Nem vagyok jó matekból, ezért nem pszichológus. A maradék 16 órában pedig keresek olyan dolgokat, amik töltenek. A családom, a sport, a hobbim, a barátaim, a kultúra, a szórakozás, az nem bármi. Lehet, hogy neki ez az oldal hiányzik, és azért menekül a munkába? Nagyon sokszor nem. Tehát nem lehet feketé-fehéret mondani. Nagyon sokszor egyszerűen csak beszippant. Ha beszélünk egy picit akkor másik oldalról, csak nagyon fogy az időnk, és még a kezelésre is kéne beszélni a bemenetről. A stresszérzékeny személyiség típus úgy hívjuk, hogy A típusú személyiség, és a stresszre nem érzékeny személyiség típus a B típus. Van még 2 másik, azzal most megengedően nem foglalkozunk. Valaki kanyarodjon a jegy, így végzi el a főiskolát, egyetemet, semmi nem érdekli, csak az, hogy legyen meg a papír, és kész. Ez az ember egy B-típus. Bekerül a munkába, és körülnéz, hogy mekkora cég, mennyi feladat, mennyi projekt, itt a jövőt tanítják, ezért fizetést kapok. És átkapcsol A-típusba, és széthajtja magát, mert izgalom, mert éhség, információ, tudás, éhség jön be, és ilyen szempontból indifferens, hogy egyedül van otthon se kutyája, se macskája, vagy egy szerető, támogató család van mögötte. De menjünk egy másik irányba, kialakulás még mindig. Nagyon gyakran férfiaknál megfigyelhető, hogy az első gyerek születésekor rálépnek a gázpedára. Nem kicsit, hanem automataváltósok ismerik a kickdown fogalmát, tehát egy kickdownig tapossa a gázpedált. Miért? Mert a feleségnek a fizetése kiesik, és hiába ő 8 órában dolgozik, hiába nem fog több pénzt kapni a legtöbb esetben, hogyha túlórázik, de úgy gondolja, ha többet dolgozik, akkor majd több lesz, és itt jön egy egyensúlyvesztés. Nagyon sok férfinél figyelhető meg az első gyerek születésekor. És ez még hatványozza a második gyerek születése. Azt a mindenit. Tulajdonképpen nagyjából mindenki érintett benne, gyerekek. Vagy érintett leszel. Tehát vagy kiégsz, vagy kifogsz. Nagyjából. Ha nem vagy mondjuk végre, igen. Oké, de ez egy lehetőség is, nem? Abszolút. Tehát, hogy azért ez tényleg egy új szansz, vagy egy esély, hogy fölismert, hogyha nem akarsz tényleg 3 éven belül vasárnap délután, az ebéd után elszenderedni és meghalni mondjuk. Ahogy egyébként sokan tényleg vasárnap délután halnak meg, amikor kiengednek, ez nagyon érdekes, ez egy belgyógyász mondta, nagyon izgi. De hogy akkor azért ez egy lehetőség is, hogy újra teremts valamit, nem? Pont így kell felfogni. Tünet, ami üvölt, és hogyha észreveszed, akkor van lehetőséged változtatni. Mert kapsz elég energiát a változáshoz, hiszen annyira rossz lesz neked, hogy abban már nem fogsz tudni létezni, ha képes vagy felismerni. És innen jön nagyon sokszor mondják, hogy igen, de hát a munkahelyet kell váltani. Hogyne, abszolút, instant megoldja a kiégést. 1-2 évig. Tudjátok, már csillagapró betűtkezik. Én 3 lépést azonosítottam a klientúrámban. Az első a kiégés miatti felmondás, fontos, ha én nem változtatok magamon proaktívan. Az első kiégés miatti felmondás, maximum 1,5 évet tudok jól lenni az új munkahelyen. Ugyanoda fogom magam találni, ugyanabban az érzésben, csak valójában sokkal mélyebben. De nem gond, van egy tuti recept már bevált, fel kell mondani. Munkája. Bizony, de a második felmondás max 6 hónap. De nem gond, tuti recept, fel kell mondani. Aha. A harmadik a munkahely, tehát a harmadik kiégés miatti felmondás, amennyiben én nem változtattam magamon, a legtöbb ember már nem írja alá a próbaidő végén a határozatlan idejű szerződést. Én 2 hónapot mondtam volna így a 6 után, ugye ott vagyunk. Ja igen, vagyok próbaidős. Igen. Ja. Oké, de mi a megoldás? Tehát valamit adjunk azért, mert a tüneteket tudjuk. A megoldás az, hogy fékezz. Én éjjel 2-kor vagyok fönt, tehát hogy nekem most ez a mozi egy ideje. Némi magnézium kis ashwagandha segített egy ideig. De nagyon, az a 3 óra nagyon hasznosan tud telni. De ott a tiéd a világ. De ez is egy ugye ezt megbeszéltük. Tehát az éjjeli ébredés. A tested megsikít, hogy aludni kéne, mert van egy minimál alvás mennyiség, és az alvásra is ugyanúgy tekintünk, mint a bankra. Én most 4-5 órával hozom. Tehát ilyen nagyjából éjjel 2-kor, 3-kor kelek, de 10-kor alszom. Ez csúnya végere. Csúnya végere. Reggel 6-kor már így csücsülsz. Oké, munkahelyváltoztatás nem segít. Mondjuk nincs otthon egy támogató. Hogy nem segít. Egy ideig megúszom. Nem segít. Akkor mi a teljes tiszta lap? Tehát, hogy hogyan indulok? Azért dolgoznom kell, hogy pénzt keressek, van egyfajta verkli, amiből azért nem tudok elmenni fél évre Nepálba meditálni. A legtöbb esetben a fékezés az elsődleges. Energiát kell teremteni ahhoz, hogy tudjak energiát teremteni. Hol tudok energiát teremteni? Ott, hogy a túlórát, a túlhajtást visszafékezem. Normalizálom a munkatempómat, normalizálom a munkaidőmet. Tehát lassítok a munkáját. Lassítok. Megengedem a kínai közmondás, a dolgok elintézésének figyelemre méltó képessége mellett ne felejtsük
ne feledkezzünk el a dolgok elintézetlenül hagyásának figyelemre. Mekkora bölcsesség, milyen okosak voltak. Nagyon okosak. Engedd el. Tanuld meg, hogy nem csak rajtad múlik, hogy az a 10, 20, 30, 50 ezres vállalat Oké, de ha 10-20 éve erre vagy kondicionálva, ha ez az addikciód, de ebben vagy. Balázs, hogy változz. Aha. Ha erre vagy kondicionálva és rosszra vezetett, akkor itt akkor az ideje valamit muszáj csinálod, mert a recepted nem működik. 20 éves rutint akarsz kiölni magadból, vagy 30 éveset. Azért ez nem könnyű. Senki nem mondta, hogy könnyű. Ez igaz, viszont azt a tisztán merem állítani, hogyha valaki egy picit is oda teszi magát, a kiégésből mindig van visszaút. Oké, de akkor ez úgy kell elképzelni, hogy sok pici apró változtatás, inkább sem, mint egy 180 fokos fordulat. Tehát, hogy a szokásaimon kezdek változtatni, egy sétával, egy naplemente észrevételével, egy parkba elmenettel, egy lazabringával, tehát elkezdek örömforrásokat behozni, elkezdem a lelket táplálni, és az elindít majd egyfajta belső változást. Erre gondolsz akkor, nem? Nem egy 180 fokos fordulatra. Nem, ha egy változtatás megoldotta a kiégést, annak két oka lehet. Az egy nem kiégés volt, kettő átvered magad. Van egy nagyon jó mondás, megint csak egy amerikai könyvben van leírva, a kiégés az 1000 vágás általi halál. Jó, de szép. Nem egy vágás. Jó, de szép. Tehát 1000 vágás nem tudsz egy sebtapasszal gyógyítani. Arra 1000 sebtapasz kell az 1000 kicsi stressz vágásra, ami a testeden, lelkeden képződött. Tehát nem, a kiégni se úgy égtél ki, hogy Feri, tegnap még jól voltál, ma meg pang, kiégtél. Nem, ez egy folyamat, akkor veszed észre, amikor már nagyon-nagyon fáj, vagy nagyon sokan visszajeleztek, de addigra te már begyűjtötted az 1000 vágásodat. Értsd, ne az legyen a cél, hogy most hirtelen mindent megváltoztatok, és minden hű, de jó lesz, mert nem fog működni. Lassú, biztonságos folyamatként az 1000 vágást ezgenként szépen megkeresem a vágásokat, és sebtapaszokkal hagyom begyógyulni a testemet, a lelkemet. Tehát ezért fontos az időfaktor, hogy ne az legyen, hogy mindent azonnal akarok megváltoztatni, mert nem lesz annyi energiád. Egyszerűen nincs annyi. A kiégésnek az energiavesztett állapot az egyik jellemzője. De fura módon érdekes az emberi szervezet, mert az energiavesztettség okozza a túlpörgés és a túlagyalász is akár éjszaka. Igen. Az egy energiavesztett állapot, te meg azon, hogy nem alszom, friss vagyok, mennyi gondolatom van, de valójában mínuszba dolgozod magad. Pontosan. Tehát a kiégés és az energiavesztettség okoz egy felpörgetett elmét mondjuk éjszaka. Szebb lecsukódik, agy elindul. Holott közben fáradtság a maga a mozgatórugó, nem az, hogy te most milyen de élénk vagy éjszaka. Csak túl vagy pörgetve. Pontosan. Szülői kiégésből mit csinálok? Intézetbe adom őket? Vagy, nem rossz. Sokan kérdezik, ugye, mert azért azzal nem tudsz elfutni, ha a gyerek 6 éves, 8 éves, 16 éves, 3 éves. Azért még ha mondjuk velük tervezel, azért egy hosszabb távú dolog. Vagy önidőt csempészek, vagy megszököm, vagy felvállalom jobban, hogy nekem erre szükségem van, és adjatok egy kis önidőt, mert amit én töltök, én mindig azt mondom a többi szülőnek, meg magamnak is, meg mindenkinek, hogy amit te töltesz magadon, ha hagyja a párod, akkor azt vissza tudod adni a családba, ha te föltöltöttél. Oké, ez még egy szerencsés állapot. Pozitív önzőség. Aha. Az az anyuka, aki 3-5-10 gyereket, egy gyereket, teljesen mindegy a szám irányít, és ő egy full maximalistaként oda teszi magát, ő saját magát áldozza be a család túlélésért. Itt az ideje megnézni a tükörben, hogy akkor én hol vagyok. Van időm manikűre, van időm masszázsra, van időm fodrászra, van időm kozmetikusra. Van időm elmenni futni, biciklizni, sportolni, átmenni a szomszédasszonyhoz, trécselni? Hagyok magamnak erre időt? Vagy belül a maximalizmusom kapcsán szétkorbácsolom magam, hogy nem hiszem el, mert még mindig nem teregettem ki. Ki nem fütyüli, hogy kiteregettél el, pontosan 2 óra múlva ráér, vagy a férjed kitereget. Tehát, hogy adjunk talán Popper idézet, nem vagyok a jó idézetekből sem. A párkapcsolat 3 idősíki. Az én időm, a te időd, a mi időnk. Én az én időm, amit én szeretnék, te a te idődben, amit te szeretnél csinálni, mi a közös időnkben, amit ketten szeretnénk csinálni. Ez gyerekekkel ugyanúgy megvalósítható. Értelemszerűen nagyon sok család van, akinek több 100 kilométerre a nagyszülők, nincsen segítség, vagy már nem élnek a nagyszülők, a gyerekek nagyszülei, és nem tudják megengedni maguknak a babysit. Igen, viszont barátoknál biztos vagyok benne, hogy nagyon hasonló élethelyzetben vannak. Tehát, gyerekek, hozzátok át a gyerekeiteket, ti addig elmentek wellnessezni, aztán 2 hét múlva visszaadjuk egymásnak. Aha, ez mondjuk egy jó megoldás. Hogy működik. Egyensúlyt kell visszaállítani, és a kiégésnek mindegy, hogy milyen szeletéről beszélünk, család, sport, munkahely. Ugyanaz a lényege, energiavesztett állapot, egyensúlyvesztett állapot, vissza kell állítani. Én most jelen pillanatban ott vagyok, hogy kiégek a kiégés elleni küzdelemben. Ki lehet égni a kiégés elleni küzdelemben? Van ilyen? Volt már ilyen kliensed? Elmentek hozzá? Gyerekek, én azt hiszem kiégtem. A kiégés elleni küzdelemek ki lehet égni egyébként? Annyira küzdök, hogy kiégek az ellen, hogy ne égjek ki? Azért ez magas labda, de igen. Hadd ne figyelj, ha csinál valamit, akkor maximálisan csinálja. Hozzuk az új perspektívát. Én maximálisan csinálom, remekül küzdök a kiégés ellen, de már úgy érzem, kicsit kiégtem a kiégés elleni küzdelem. Egy jó maximalizmus azért nem árt egy jó kiégéshez. De akkor például az éjszakai ébredés egyenes út.
Tehát az például egy nagyon erős tünet. Még egyszer nagyon mondom, az a stressztünet, klasszik stressztünet, önmagában még nem kiégés tünet, viszont a kiégésen nagyon gyakran jár kéz a kézben. Az alvászavarnak ez a két formája közül valamelyik. Tehát, hogy magas stressz biztos, hogy jelez, kiégés meg lehet, hogy jelez. Aki a családtól kezdve vegyen ki, Szabit megbeszéltük, össze lehet kötni a rossz táplálkozást a kiégéssel, szarkaja, kevés energia, kiégés, ennél azért ez több kell, ezt megbeszéltük. Komplexebb a dolog, a kiégés alapvetően lelki folyamat. Igen, a nyersanyag, a tápanyag, a vitamin, ásványanyag hiány felgyorsíthatja a folyamatot, illetve a kezelésben, pont is szünetben précseltünk a srácokkal, a kezelésben nagyon praktikus igénybe venni a táplálék kiegészítőket orvosi javallatok mentén. De mondjuk elhízás vagy kórosfogyás, az lehet tünet? Hogy ez ugye pont az, ami olyan sok mindenhez, tehát egy jó szakításban egy átlagember le tud dobni 10-15-20 kilót. Egy tartós párkapcsolatban évről évre így másznak felfele a kilók. Tehát nagyon sok miről beszélsz. Te se szeretsz enni. Nem, hát. Este egy joint? Nem praktikus. Köszönjük szépen. Hogy milyen üveg dobtál valami legyen egy pohár, egy deci vodka, mit tudom én. Előadásokon mindig kell beszélni a szerhasználatról. A szerhasználattal az a gond, hogy olyan, mint a bokatörésre a lidokain injekciót kapni és futni tovább maratonon. Tehát elfedem a háttérzajt, csöndben van a zaj, de az a erősebb, csak én meg nem érzem, mert ott van. Pontosan. Egy dolog megragadt az előző egy órából. A szabadság mindig segít. Oké? Szükséges, de nem elégséges. Szükséges, de nem elégséges. Na, hát nagyon izgalmas volt, nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltál. Csak egy rövid kérdés, nagyjából a felnőtt lakosság hány százalékát érintheti? De ne is csak a felnőtt lakosság. De hogy sokan, többen vagyunk, mint gondolom, nem? Tehát ez egy ilyen lappangó... Többen vagy, mint amit gondolnál, hogy gondolsz. Hogy egyáltalán eszedbe jut, hogy te ebben vagy. Hihetetlen. Meg az önvédelmi mechanizmus, meg az önszabotás, ne engem ez nem, meg nem azért, nem, meg a felmentés és a tagadás, igen, azt gondolom nagyon igen, erős. Igen. Nagyon durva. Aha. Nagyon durva. Sőt, a Covid óta tisztán látszik, hogy nem azt mondom, hogy többen, de durvábban. Ugye van egy teszt, amivel mérjük a kiégést, az elmúlt 5 évben 3000-3500 ember ment át tréningkeretek közt a kezeim közt, és mindegyiknek az eredménye megvan. És látom, hogy emelkednek a pontszámok. Az elmúlt 5 évben folyamatosan emelkednek a pontszámok, és gyakorlatilag már ott vagyunk, hogy a tavaly előtt 22 Q1-ben, tehát a január-február-márciusban elértük a tesznek a csúcspontját. Úgyhogy 2018-ban a 2/3 volt a maximum pontszám az elérhető pontszámoknál, 2 évvel ezelőtt a februárban pedig többen, azt hiszem 3 fő ért el az 56 maximális pontszám. Aha, hát szerintem a Covid az aztán meg pláne oda tett. Viszont másik oldalon, hogy csomó embernek segített, többek között nekem is. Mert egy csomó mindent meg tudtunk tanulni, elengedni. Van. És másképp tervezni. Meg a home office, meg a nem kell bemenni értekezletre. Tehát hozott egy pár jó dolgot is egyébként. Sokaknak rontott az állapotnál, nagyon sokaknak segített. Igen. Csaba, nagyon köszi, hogy itt voltál. Köszönöm. Nagyon érdekes volt. Szerintem Köszönjük sok ember szépen. magára ismert. Ha csak kicsit kinyílik a szemük, eltartanak egy önvizsgálatot, vagy nem tagadják tovább, hanem beismerik, már elindultak valamifelé gyógyulás. Keressenek rá, googlizanak, nagyon sok anyag van már magyarul is fent az interneten. A jelentős részében a kiégésnek a önsegítéssel gyönyörű szépen lehet haladni. Aha, tehát ki lehet belőle lábalni. Ha úgy érzed, hogy kiégéssel problémád van, szállj magadra időt, olvass utána, és kezdj el változtatni. Mi pedig hívunk időpontért. Én megyek. 30 éve ebben vagyok. És most csak egy utolsó kérdés, 30 év után megengedett? 30 év média után megengedett? Bármikor megengedett. Jó, hát akkor... Van, aki egy év után is tönkre megy. Tehát, hogy igen, van, aki 21 évesen is. Az időfaktor ebben igazából lényegtelen. Van, aki 1 év alatt kiég, van, aki 30 év alatt sem. Aha, nagyon nem az idő számít. Igen, nagyon sok minden számít bele. Csaba, nagyon köszi, hogy itt voltál, nagyon érdekes volt. Veles Csabával, pszichológussal beszélgettünk a kiégésről. Köszönjük szépen. Köszönöm.